Újabb fiatal nyíregyházi tehetség mutatkozott be az Art Missio Alapítvány galériájában. Itt folyamatosan biztosítanak lehetőséget a művészeknek, több korosztályt is megszólítva. Népszerűségüket bizonyítja, hogy már a jövő évre is vannak kiállítók. Már több mint egy éve vagyunk itt, és nemzetközi tárlaton mutatjuk be a minket körülvevő festményeket. Ezen belül mindig egy fiatal tehetségnek igyekszünk kéthetes, háromhetes bemutatkozási lehetőséget biztosítani, aki most a Sebők Réka, nyíregyházi művészünk, és az ő kiállítása lesz itt látható. Két héten keresztül, azaz január 3-áig megtekinthető naponta. A nyíregyházi tehetség Kaposváron és Egerben folytatta művészeti tanulmányait. Végzettsége szerint szobrász és alkalmazott látványtervező, ez nagy hatással van egyedi, perspektívikus munkáira. Egyéni stílusát tanulmányai összegzésének köszönheti. Úgy készítem ezeket a képeket, hogy kiválasztom az alapot, ami ugye tapéta vagy vászon, és azután elmegyek fotózni. Mindig abban a városban fotózok, ahol éppen élek, ezt ugye a kép címek nagyjából mutatják is. És aztán a legjobban sikerült képeket így átrajzolom az alapra, és aztán az alap színeihez igazítottan elkezdem megfesteni ezeket. Ugye nyilván itt változnak a színek, a formák, az árnyékok egy kicsit is, és én ezt azért szeretem nagyon csinálni, mert ez egy ilyen egészen mély meditatív állapotba hozza, hogy a kis apró rácsokat festegetem. Rékának idén már több kiállítása is volt. Szeretné minél több helyen bemutatni munkáit, hogy sokan megismerjék azt az új technikát, amit képei készítésénél alkalmaz. A jövőben több új műfajban is szeretne alkotni, például gesztus és absztrakt festészettel foglalkozik majd. Jelenlegi tárlata január 3-áig látogatható.